Sziasztok, én Szakonyi Milán vagyok, és majd több szempontból is rendhagyó videót hoztam nektek, ugyanis basszusgitár bemutató még nem volt a csatornán, de most megtört a jég, rögtön kettőt is megnézünk, méghozzá a világszinten legnagyobbak közé tartozó hangszerkészítő mester Roger Sadowski nevéből alakult brand friss kínálatából. A basszusgitár az a hangszer, amiért én őszintén rajongok, de viszonylag kevés alkalmam nyílik játszani rajta, úgyhogy úgy döntöttem, hogy a csatorna történetében először hívok egy vendéget, aki egy nagyon kedves zenésztársam és egy igazi feketeöves basszusgitáros. Szuna Péter, aki a márkán kívül semmit nem tud arról, hogy milyen hangszereket fogok a kezébe nyomni, úgyhogy mindenképpen nagyon izgalmas lesz, de mielőtt ez megtörténne, gyorsan megmutatom nektek, hogy pontosan milyen basszusgitárokról van szó. A sadowski.com weboldalt böngészve láthattok pár igencsak tekintélyes árú basszusgitárt, ezek New Yorkban készült custom hangszerek, de pont amiatt, hogy a márka hangszerei szélesebb körben és barátságosabb áron is elérhetőek legyenek, 2019-ben megállapodást kötöttek a német Warwick céggel, akik licenc alapján a megadott specifikációk szerint gyártják le a hangszereket, a drágább szériákat Németországban, a belépő kategóriát, azaz a Metro Express sorozatot pedig Kínában készítik el, kiváló minőségben. A Warwick és a Sadowski gitárok magyarországi képviseletét a Eurythmics látja el, akiknek nagyon köszönöm, hogy biztosították a hangszereket a videóhoz. Ha ti is szeretnétek őket kipróbálni vagy megvásárolni, akkor az Intermusica hangszerboltban ezt megtehetitek, szebbnél szebb basszusgitárokkal fogtok találkozni, ezt garantálom. Vessünk is egy pillantást az első hangszerre, amely ez a csodás kék színű, jazzbass jellegű 5 húros basszusgitár. Haladjunk fentről lefelé, itt láthatjátok a fejformát, rögtön látszik, hogy egy Metro Express szériás gitárról van szó, és egyáltalán nincs eltitkolva a gitár szériaszáma és a gyártási helye sem. A hangolásról ezek a brandingelt kiváló nyitott kulcsok gondoskodnak. A hangszer egy állítható felső nyereggel rendelkezik, ilyet eddig csak Warwick gitárban láttam, minden esetre minél pontosabban beállítható egy hangszer, annál jobb. A felső nyereg szélessége 47,5 mm, ami inkább a szélesebbek közé tartozik, ez a nagyobb húrközt kedvelőknek előnyös. Roasted Maple nyakkal és fogólappal rendelkezik, majd elérkezünk az Okume vagy Okume testhez, ami egy könnyű rezonáns fa, és mivel maga a test még kicsit kisebb is, mint egy átlagos jazzbass, így a hangszer súlya is sokkal barátságosabb, alig több mint 4 kg. A kétirányú nyakmerevítő pálcához itt könnyedén hozzáférhetünk. A hátsó híd is saját gyártású és könnyű húrcserét tesz lehetővé. Ami az elektronikát illeti, 2 darab Sadowski zajmentes passzív jazzbass style hangszedő van benne. A kifejezetten jól kinéző potméterekkel pedig beállíthatjuk a főhangerőt, a 2 hangszedő arányát, és ha a push-pull potit lenyomjuk, akkor aktiváljuk a legendás aktív Sadowski előerősítőt, amivel mélyet és magasat is tudunk boostolni a maradék 2 potival. Tök érdekes, hogyha a blend potit hátra tekerjük, akkor a nyaki hangszedő szólal meg, hogyha előre, akkor pedig a bridge pickup, de a részletes használati útmutatóban kitérnek arra is, hogy egy egyszerű forrasztással ez megfordítható. És ha már a kiegészítőknél tartunk, kapunk a hangszerhez egy kis csomagot, amelyben a beállításhoz szükséges szerszámok vannak, illetve 2 straplock is jár hozzá, egy fogólap protektor, valamint egy kifejezetten jó minőségű puhatok, ami tényleg vastag szivacsozással van ellátva, valamint hatalmas zsebek is vannak rajta. Egyébként a 2020 körüli gyártáshoz képest ez már egy updatelt verzió, más volt a logó, a húrvezető, a hátsó takarólemez, sőt még az elektronika, az árnyékolás és a bundozási technika és a nyakprofil is változott, úgyhogy minden tekintetben egy jobb minőségű hangszert kapunk ebben a frissebb szériában. A másik hangszer, amit megnézünk, gyakorlatilag milliméter pontosan megegyezik az előzővel méretek tekintetében, a színén és a koptatólapján kívül a különbség a nyaki hangszedőben rejlik, hiszen itt egy Precision Bass Style hangszedőt láthatunk a nyaknál, emiatt nyilván más soundot fogunk kapni. Ezek a basszusgitárok léteznek egyébként más specifikációval is, van 4 húros verzió, van olyan is, aminek Morado fogólapja van, az egy sötétebb rózsafához hasonló verzió, és persze az egyéb hangszedő konfigurációk kedvelői is megtalálják a megfelelő hangszert.
Az én megítélésem szerint ezek nagyon-nagyon jó hangszerek, ehhez a szélesebb fogólaphoz is viszonylag gyorsan hozzá lehet szokni, hogyha esetleg valakinek elsőre furcsa, a hang az meg szerintem vitathatatlanul dög. Én azt gondoltam, hogy rögtön tudni fogom, hogy melyik tetszik jobban, de azt vettem észre, hogy egyszer az egyiket nyúznám, egyszer meg a másikat, úgyhogy mindkettő nagyon-nagyon jól sikerült. Úgyhogy szerintem ugorjunk egy kicsit az időben, és nézzük meg, hogy mit szól hozzájuk a vendégem, Szuna Péter. Na, hát itt is vagyunk. Petikém, nagyon köszi, hogy elfogadtad a meghívást. Én nagyon szépen köszönöm a meghívást. Parancsolj! Köszönöm. Ez lenne az első. Húrok beállítása az, ami nagyban Igen, hát ez full gyári szól. Igen, gyári, igen, és elég magasra hagyták. Amit tudni kell ezekről, ugye ez a Metro Express széria, amit kaptál, ami a leggyorsabban elkészülő széria, kvázi azt hiszem 2-3 hónap alatt készül el egy ilyen hangszer, és ugye ez a sorozatgyártású szériája, ez a belépő kategória, ugye, ahogy mondani szokták, ugye a legolcsóbb kategória. Most nem tudom, hogy milyen árban van itthon, vannak ezek. Bevágok ide egy mostani aktuális árat, persze, azon biztos, de persze. ilyen, nem tudom, ilyen 3.30 körül rémlik nekem, valami ilyesmi kategória. Igen, és ugye azért sok tesztben én is nézegettem videókat még utólag, hogy mégis ezek a kínai hangszerek hogy teljesítenek, és nagyon sokan nagyon jó dolgokat mondnak. Nekem így első benyomásra teljesen kiegyenlített hangkép. Nyilván más hangkarakter, mint az enyém, a elektronika miatt is, meg a faanyag miatt is, mert ugye ezeket okkuméből csinálják már, több okból is, ugye könnyebben elérhető fafajta, tudjuk, hogy a kőr is egyre nehezebben elérhető a hangszerfák között, és már nem nagyon lehet kapni kőrisből hangszert. Első, nem, ez a hátsó. Igen, ez a hátsó hangszedő. Itt a szadónál eleve ugye olyan a fa, hogy már az kompresszor, ugye az előbb hallottuk, hogy irdatlan jók a rezonancia tulajdonságai, és az elektronika erre még rá tud segíteni. Tehát még be is kapcsolja az ember, akkor egy ilyen tömörebb, vastag hangot kap az ember. Pici mélyemelés, pici magas emelés, tudod, hogy legyen egy kis izé. Iszonyúan tetszett a hangja, és visszakapcsoltam passzívra, akkor meg azt éreztem, hogy ilyen erőtlen, tudod, meg mit tudom. Persze, mert halkabb lesz a hangszer. Igen. De hogyha ugye ezt nyilván kompenzálod a génnel, akkor utána rájössz, hogy ez egy másik világ. Főleg, hogyha, ahogy mondtam neked, hogyha olyan műfajt játszol, valamilyen klasszik, szólos vagy Motown jellegű dolgot, ahol a klasszikus hangzású lemezek jutnak eszedbe. Akkor közelebb vagy ahhoz a világhoz, és abszolút, akkor jobban otthon vagy benne. És mit gondolsz, hogyha azt mondom, hogy a másik hangszer ehhez nagyon hasonlít, de azért mégis egy kicsit más, hogy mire tippelsz, hogy vajon az akkor milyen hangszer lesz? Tehát... Hibrid lenne? Hát figyelj. Let's go jazz. Képben vagyok. Mutatom is, figyelj. Eltaláltad. De jó. Végre. Hát itt is akkor megnézzük a passzívot, ugye először. Első hangszedőnk. Hát a preckós hang. Megint ugye beállítás nekem kicsit magas, de ez már teljesen illés. És hibátlan háhúrt hallunk, ugye, amit említettem már a sajátomnál. Egyébként nem beszéltünk ugye a kidolgozásról, amit általában minden videóban meg szoktak említeni. Ez teljesen hibátlan, azt kell mondjam, hogy nem lehet belökötni.
Oktávállítás is ráfért valószínű. Hát az a helyzet, hogy én soha nem merek hozzányúlni. Nekem ez ilyen mint egy kártyavár, hogy egy helyen valahol hozzányúlok, és akkor borul az egész. Ja. Inkább szakemberre bízom ezeket a dolgokat. Aha. Szóval... Le a kalappal tényleg ebben az árkategóriában én is azt mondom, hogy ez abszolút megállja a helyét. Igen, szóval, hogy... Úgy veszem észre, hogy inspirál a hangszer. Persze, egyébként nagyon... Hát szuper, nagyon örülök, és köszönöm még egyszer. Sziasztok! Természetesen jóval hosszabban beszélgettünk a Petivel erről a témáról, mesélt a hangszeréről, a saját zenei pályájáról, sőt még egy csomó érdekességet elmondott a Sadowski gitárokkal kapcsolatban, úgyhogy érdemes feliratkozni, hogyha kíváncsiak vagytok erre a beszélgetésre, ugyanis a következő videóban láthattok erről egy hosszabb verziót. Nagyon köszi, hogy itt voltatok, a Eurythmicsnek pedig, hogy kipróbálhattuk ezeket a csodás hangszereket. Hogyha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, és várlak titeket legközelebb is. Sziasztok!